Az Erzsébet téri ezredévi emlékműnél tartottak megemlékezést a Nemzeti Összetartozás napja alkalmából június 6-án. Ebben az évben a Berettyóújfalui II. Rákóczi Ferenc Általános Iskola diákjai készültek műsorral, melyet Teberráné Körtvélsi Éva állított össze. 1920. június 4-én budapesti idő szerint 16 óra 32 perckor a Versailles melletti Nagy Trianon palotában a Magyar Királyság nevében Benárd Ágost és Drasse Lázár Alfréd aláírta az első világháborút Magyarország számára lezáró békét. Az okmány szentesítette az osztrák-magyar monarchia szétesését, valamint az ezer éves fennállását alig negyed századdal korábban ünneplő történelmi Magyarország felbomlását. A 14 részből, 364 cikkből és több függelékből álló trianoni békediktátum alapján Magyarország területe 282.870 négyzetkilométerről 93.963 négyzetkilométerre, lakossága 18.264.533-ról 7.980.143 főre csökkent. Ezzel a magyar állam elvesztette iparának 38, nemzeti jövedelmének 67%-át. A szerződés Magyarország új határainak megállapítása mellett 35.000 főben korlátozta a magyar hadsereg létszámát, és megtiltotta a légierő és nehéz fegyverek tartását. A szerződést az 1921. évi 33. törvénycikkel iktatták be a magyar jogrendszerbe. Ez volt az egyetlen magyar törvény, amely fekete keretben jelent meg. A budapesti templomokban ma délelőtt megkondultak a harangok, a gyártelepek megszólaltatták szirénáikat, és a borongós júniusi levegőben tovahömpölygő, szomorú hanghullámok a nemzeti összeomlás fájdalmas gyászát jelentették. Ma tehát elszakították tőlünk a ragyogó magyar városokat, a kincses Kolozsvárt, a Székelyföldet, a Rákócziak kassáját, a koronázó Pozsonyt, az iparkodó Temesvárt, a vértanúk városát, Aradot és a többit mind, felnevelt kedvelt gyermekeinket, a drága, szép magyar centrumokat. Ma hazátlanná tettek véreink közül sok millió hű és becsületes embert. A város és az ország némán, méltóság teljesen, de komor daccal tüntetett az erőszakos béke ellen. Egész Budapest a gyászünnep hatása alatt állott. A trianoni tragédiára emlékezve június 4-ét a Magyarország gyűlés 2010-ben a Nemzeti Összetartozás napjává nyilvánította. Az országgyűlés a törvény elfogadásával kimondta. A több állam fennhatósága alá vetett magyarság, minden tagja és közössége része az egységes magyar nemzetnek. A Nemzeti Összetartozás napja a magyar történelem egyik legfájdalmasabb eseményéhez fűződik. Nem elsősorban azért, mert ennek értelmében Magyarország elveszítette területének és nemzeti vagyonának mintegy kétharmadát, hanem azért, mert az elcsatolt területeken több mint 3 millió magyar is élt. A magánéleti tragédiát minden ember nehezen dolgozza fel. A nemzeti tragédiát egy nemzetnek kell feldolgoznia. Mert nem lehet feledni, nem, soha. Amíg magyar lesz és emlékezet, jog és igazság, becsület, remény, hogy volt nekünk egy országunk a földön, melyet magyar erő szerzett vitézül, s magyar szív és ész tartott meg bizony, egy ezer évnek vére, könnye és verejtékes munkája adta meg szent jussunkat a drága hagyatékhoz. Vágmenti Trencsén, Nagyíves hídja, Pozsony, Zoborhegy és a híres Nyitra, Zsolna, melyet a zsebrák megrabolt, ez mind magyar volt, mind magyar volt. Tátrán a csúcs, Hegyormán Lucfenyő, Hernád, mely hozzánk Raphegyen lejő, Hanv őrző Kassándon felett a hold, ez mind magyar volt, mind magyar volt. A magyarság ellen összefogó erők csak a hegyeinket, vizeinket, erdeinket, bányáinkat, vasútjainkat, gyárainkat és minden harmadik magyar testvérünket oroszták el. De nem tiltották, mert nem tilthatták meg, hogy emlékezzünk történelmünkre. Nem írták, mert nem írhatták elő, hogy kitépjük gyökereinket, feladjuk hagyományainkat. Urak, világnak gőgös urai, nem gyásznak napja nékeme mai. Emlék, remény lelkemben úgy remeg, mint villámos viharban az egek. Már reng a föld, már villámlik az ég, lesz itt ítélet, harag napja még. S világok romján, tűn gazok felett,
én még hozsánnát énekelhetek. Nézzétek, urak! Idestova 50 esztendeje már, hogy belerángattatok ebbe a játékba. Játszottatok az én bőrömön háborút és országosztást, ide-oda ajándékozgattatok engem, s a hegyeimet, mint ahogy gyermekek ajándékozzák a játékszereket egymásnak. S én 50 esztendeig engedelmesen játszottam nektek mindent, amit csak parancsoltatok. Kisebbségi sorsot, megaláztatást és elnyomást. Üldöztetést nyelvem és fajtám miatt. Fölszabadulást és katonásdit. Játszottam háborút. Lelkesedést és halálfélelmet. Rámenős bátorságot és fejvesztett menekülést. Játszottam kétségbeesést, fájdalmat, dühöt, elvesztett háborút. Játszottam elvesztett otthont és elvesztett családot. Csikorgó fogú bosszúvágyat és hadifogságot. Játszottam hontalan bújdosást, magányos, kóborló farkas sorsot az emberi rengetegben. Urak, nekem elég volt. Én nem játszom tovább. Adjátok vissza a hegyeimet. Urak, én alázatosan elhiszem, hogy nagyok vagytok és hatalmasok. Hogy kisüljetek egyetlen mozdulatára, milliók halnak meg, országok cserélnek gazdát, és földrészek süllyednek el a tengerek mélységeibe. De mindezeken túl hinni szeretném azt is, hogy tiszteljétek az igazságot és a törvényt, amit Isten a világnak adott, és hogy a szívetekben jó szándék szűri át még a kisujjatok mozdulatát is. De ez csak akkor hihetem el, ha eltörlitek a rontást, ami játékaitok nyomán erre a világra rászabadult, és visszaadjátok a hegyeimet. Urak, elmondom nektek az életemet, a játékot, amit játszanom kellett, mert így írtátok meg számomra a szerepet. Nem egyik vagy másik közületek, nem ez vagy amaz. Ennek a szerepnek a megírásában nincsen közöttetek bűnösebb és bűntelenebb. Mindegyütt vagytok felelősek ezért a rettenetes játékért. Valamennyien, kik a világ dolgait intézitek, határokon és drótsövényeken és világrészeken innen és túl. Elvettétek a hegyeimet, és az életemet elrontottátok, mint ahogy a vásod gyermek elrontja a játékszert, amit már megunt, és aztán szemétre löki. Urak, akik a világ dolgait igazítjátok, adjátok vissza a hegyeimet. Üzent az olt, maros, szamos, minden hullámok vértől zavaros. Halljátok ott túl a Tiszán, mit zeng a szél a Hargitán, mit visszhangzanak a csíki hegyek. Erdély hegyein sűrű fellegek. Ez itt magyar föld, és az is marad, tiporják bár most idegen hadak. Csaba mondája új erőre kell, segít a víz, a tűz, a csillagok, és nem leszünk mások, csak magyarok. Mondja mára visz a vingzát, göröngyös úton sötéti jelen. Vázás még egyszer győzelemre néped, Csaba királyfi csillagos vinyen. Ki tudja merre, merre visszavégzett, göröngyös úton, sötét éjjelen. Vezesd még egyszer, győzelemre néped, Csaba királyfi, csillagösvényen. Maroknyi székely, úgy áll, mint a szikla, népek harcának zajló tengerén. Fejünk az ár, jaj, százszor elborítja, ne hagyd elveszni Erdélyt, Istenünk. Áldott hazánknak délvidéki népe, ezred év óta drága kincs nekünk. Győztes hatalmak elrabolták tőlünk, de szívünkben mi sosem feledünk. Szabadka, Zombor, Újvidék és Bácska, mennyit kell szótlan ma is tőnötök. De sziklasírban, régen eltemetve, vigyázz, s erőt ad sok-sok ősötök. Ős felvidékünk, és te Kárpátalja, szép örvidékünk, gazdag tájai, történelmünknek hősi korszakában, de sokszor védtek büszke várai. Ungvár és Munkács, Kassa, Krasznahorka, lakóid ma is egy testvér velünk, segítsed őket magyarnak maradni, véd nemzetünket,
kérünk, Istenünk. A Nemzeti Összetartozás Emléknapja nem gyásznap, még ha szomorú eseményhez is kapcsolódik. Nem csak egy ország, hanem egy egész nemzet életének meghatározó jelentőségű eseménye, melyre évről évre milliók emlékeznek. Soha nem feledve a tragédia fájdalmát, de bízva a közös jövő lehetőségében. Amíg a magyarság egészében megvan az összetartozás tudata, az egymásért érzett felelősség, a nemzet érdekeiért vállalt szolgálat, addig ez a nemzet erősödik. A történelem során minden nagy ellenfelet, amely legyőzött minket, túléltünk. A nyelvéből és kultúrájából erőt merítő magyarság a történelmi tragédia után is képes a nemzeti megújulásra, az előtte álló történelmi feladatok megoldására, nem akarja sárba tiporni, vagy örökre elfelejteni saját történelmét, hanem kellő méltósággal visszaemlékszik, és ha szükséges, együtt gyászol, vagy példát merít és tanul múltjából. És nem lehet feledni, nem, soha, a bölcsőket és sírokat nekünk. Magyar bölcsőket, magyar sírokat, dicsőség és gyász örök fészkeit. Mert kifeledni, hogy Verecke útján jött-e hazába a honfoglaló nép, és kifeledni, hogy Erdély síkon tűnt a dicsőség nem múló egébe az ifjú és szabad Petőfi Sándor. Szívemben szeretet, szavaimban ige, lelkemben magyarok Istenének hite. Magyarul dalolok, szólok, imádkozok, magyarul vezeklek, magyarul áldozok. Feledésbe merült időket vallatok, magyarul emlékszem, magyarul álmodom. A világ bárhol is jelöli a helyem, egyedül magyarul mondhatom a nevem. Tanítsuk meg gyermekeinket, unokáinkat arra, hogy álmukból ébredve is fel tudják sorolni a leszakított területek vármegyeit, nagyobb városait, jelentősebb hegyeit, várait, folyóit. Hogy tétovázás nélkül megtalálják a térképen Balassi Bárint, Arany János, Tamási Áron, Ady Endre, Hunyadi János, Rákóczi Ferenc szülőhelyét, vagy a Nándorfehérvári győzelem helyszínét. Magyarázzuk el nekik, hogy hol élnek, milyen nyelven beszélnek a székelyek, a csángók, vagy hogy merre keressék Kalotaszeget, a Zobor vagy a Mura vidékét. A magyarság tudatában a történelmi Magyarország képe tovább élt és él. A Kárpát-medencében egy olyan virtuális Magyarország született, mely a nemzeti nyelv, a nemzeti kötődésű irodalom, a művészetek, a hagyományőrzés, a viselkedési szokások révén a földrajzilag kijelölt országhatárok fölött átnyúlva köti össze az ott élő magyarokat. Hontalan vagyok, mert vallom, hogy a gondolat szabad, mert hazám ott van a Kárpátok alatt, és népem a magyar. Hontalan vagyok, mert hirdetem, hogy testvér minden ember, s hogy egymásra kell leljen végre egyszer mindenki, aki jót akar. Hontalan vagyok, mert hiszek a jóban, igazban, szépben. Minden vallásban és minden népben és Istenben ki a diadal. Hontalan vagyok, de vallom rendületlenül, hogy ő az út s az élet, és maradok ezúton, mi csak élek, töretlen hittel, ember és magyar.